Oké, üdvözlünk mindenkit úr itt a Banishers Ghost végigjátszásában, úr itt babámmal. Úgy határoztunk, hogy megyünk főküldizni. Ezt most kivesszük. Hát nem, akkor főküldizünk, vagy nem főküldizünk? Nem. Itt van valahol. Ide teleportáltunk, itt van. Ide kell jönni a Hunters Camp-ba. Meg kell találni Seeker. Itt van a lavoknak. A Seeker az a boszorkánynak, a Ceridian, aki meghalt, annak volt a szolgálója. Mert ugye, még azt feljátszottam, ugye, amikor egy pillanatra belecsöppentünk a főküldibe, hogy ugye Seeker meghalt, és ugye nem tudunk eljutni nyomában normális izén, csak azon a Voidon keresztül, azon a hasadékon keresztül, ami elválasztja a halottak világát az élők világától, de azt meg Seeker tudja, hogy kell, és az meg nincsen most. És azután fogunk kérdezősködni szerintem. Mit? Aha. Igen, de igazad van, két Newsmith kell kérdezni Deborahról. Ja, megerősítettem. De mit akarok kérdezni Deborah? Hello. Still a roaming, are we? Még itt vagyunk, igen. Still asking És questions. mindig kérdezősködnek a kérdéseket. Először is kérdezzük It's Deborahról. time I asked you about Deborah Comenius. If you tread carefully, I may even answer. Óvatosan kérdezett, talán lesznek válaszaim. Did your sister take part in her execution? What does it mean in Hungarian? A testvéred részt vett az ő kivégzésén, tehát része volt az ő kivégzésének, vagy execution? Did your sister take part in Deborah's execution? If she had, would I have followed her? Is. No. Nekem követnem My kéne, sister nem? was selfish as all hell, but she Az was én no nővérem maga bigot. biztos volt, de She én nem removed me vagyok from the olyan. horror. Then she made me swear to bite my horrorból. tongue and never speak of it. Thick-Skin Aztán never sohasem believed beszélt erről. Deborah a witch. She told me to És love sose who I hitt, hogy Deborah egy loved, boszorkány. but counsel caution. Twisted, but pragmatic. Thick-Skin always Viszont protected mindig her védelem sister. az ő testvérét. Caution, indeed. Óvatosan. I did nothing. Semmit nem tettem. As my love stood up to her persecutors, I did nothing. When I could bear it no longer, I hid my tears and looked away. I too saw my beloved die for my failings. Then you know. To speak of it is near unbearable. Igen, tehát most azt mondta, hogy ugye, mert furcsa történetek vannak, ez szerelmes volt a testvérébe. Ugye mi megöltük a testvérét még az elején a főküldetésbe, amúgy gonosz volt, és akkor ő részt vett Debrának, aki elítéltek boszorkányság miatt, félelemből, Debrának a kivégzésében, és akkor azt mondta, hogy ő bár tudta, hogy Debra nem boszorkány, de nem mert felszólalni, mert félt, hogy elveszíti a testvérét, azaz a szerelmét, és utána megpróbált elrejteni a könyveit, meg a könyveit? A könnyeit, meg a fájdalmat. Azt mondta a csávó, hogy ő is tudja, hogy miről beszél. Why was Deborah so eager to see you punished? Miért volt Deborahnak olyan fontos, hogy lásd, hogy megbüntetik? Why was Deborah's ghost so eager to see you punished? Mert a szellemének, Because I let her bocsánat. die without a word. Mert én hagytam meghalni egy Because I szó refused to nélkül. share her fate. Mert Because én nem osztoztam az ő végzetében. Azért, mert én I'm sorry to elhibáztam. ask it. Remélem, meg kell kérdezzem, de muszáj. Did you have a hand in her arrest? Részt vettél részt vettél a letartóztatásában? Nem. Captain Pennington was the Pennington first to accuse kapitány Deborah of witchcraft. tartóztatta le Why a would he do that? boszorkányságért. Had he Miért proof? csinálna ő azt? There Volt was no bizonyítéka? proof because it was a Nem volt lie. bizonyíték, mert ez hazugság volt. Thick-Skin believed it was personal to him. Sixin azt gondolta, hogy ez személyes How so? ügy felé. Hogy, miért? She knew Hogy? him a little. Ő kicsit They'd hunt ismert, hogy together. csak She együtt said his anger vadásztak. at Deborah came from an older wound.
Azt mondja, hogy az a kapitány azért tartóztatta le Debrát, mert valami régi sérelem miatt Alderwon. I'm trying to Hol track vagy? someone down, and I was hoping you could help me. Próbálok valakit lenyomatni, busy. segítségre van szükségünk. Find them Elfoglak vagyunk. myself. I'm Találok not asking you serpent. to do anything. I just need Nem information. kérdeznek, hogy bármit I megtehetnék, may csak have some to információra share in szükségem. return. Remélem, hogy tudsz So, róla I megosztani. found your name in an old letter. Megtaláltam a te nevedet egy régi It was levélben. addressed to someone by the name of Valami Grace. Grace-nek címezték It was ezt. written by Deborah Ez Comenius. Deborah Comenius You írta. just can't leave a scab unpicked, can you? Csak nem Especially if hagyjuk it's ezt az not your ügyet own. érintetlen. Mi? Deborah wrote of a cabin in the woods. Deborah ezt egy kabin Could this Grace fafalára person have írta. found it? Talán I don't Grace know. személyesen It was all a személyesen very érintett long ebben, nem time tudom. ago. Ez I nagyon had régen forgotten volt. her. Én Did már Grace elfelejtettem őt. ask you for help? Grace kérte a segítségedet? Grace Pennington Nem, Grace vanished. Pennington el. No one ever saw her again. Senki nem látta Grace őt újra. Pennington? As in Captain Saul Pennington? Ugyanaz, mint a Saul Pennington kapitány. Mi történt Grace-szel? What happened to Grace? I don't know that either. Azt sem There tudom. had been strife with her father. Volt veszekedés az Then apjával. she was gone. Aztán ő elment, és And a the kapitány captain nem spoke beszélt of her róla no többet. more. Deborah wrote the letter in February Deborah megírta a 1688. levelet 1688 When did Grace februárjában. disappear? Mikor tűnt el Grace? Months later, Pennington Hónapokkal accused Deborah of később, being a witch. Miután Pennington In my megvádott Deborát recollection, That boszorkánysággal. moment Az emlékeim overshadows szerint all others. ez beárnyékolta a többiekkel való kapcsolatát is. Would Grace have survived alone? Túlélhette Grace egyedül? Could Grace have survived alone out here in the Ott woods? kint az erdőbe? Possibly. Talán. But could she remain unseen? De No. hogyan maradhatott ott All láthatatlan? thought she'd Nem. left New Eden. Mi úgy gondoljuk, hogy Gone járt a west, New Eden. perhaps into the wilds. Nyugatra ment Does the talán name a Seeker hegyekbe. mean anything to you? Ez a név, hogy Seeker, mond neked Sounds valamit? less a name than a calling. But Ez neither inkább mean egy anything név, to mint me. egy hívás. We done. De One semmi more question. nem tudok róla. Még egy Did the kérdés. school teacher keep a cabin in the woods? A Deborah spent much time walking the woods, ebből sok időt trying to töltött az erdőbe. understand New Eden, she said. Próbáltam megérteni New Now Eden-t, that you azt mondtam. mention it, I De most remember megemlíted a ezt, én emlékszem, snowstorm. egy hóvihar. She spent 3 days in a hut not far from here. Egy 3 napot töltött egy Southeast, viskóban, nem messze across the innen, drawbridge, észak-keletre, along the path rá towards the a mine. hídon, és a It's bánya still felé. there. Az még mindig ott van. Hol How are vagy? you? As well as I could hope, Hát tudja, hogy I've ameddig addressed van what could be remény. addressed. Soon we'll put these crooked woods behind Nem us. sokára ezt a félnap serét magunk mögött hagyjuk. Well, where will you go? Hova fogtok menni? Where will you go? Far, far away, and once Messze, we get messze there, innen. we'll go a little further just to be sure. Nagyon messze My csak, hogy sister was biztonságban right. legyünk. This Az én place éveremek is igaza cursed. volt, ez a hely The átkozott. region is not cursed. Ez a régió The nem people are átkozott. cursed. Az They emberek brought it on átkozottak, themselves. és ők hozták ezt saját magukra. Szóval minden rendben van? So, fair to say that all is well. We're not out of the woods yet. Még nem You'll jutottunk excuse az the pun. erdőből. Thank you for your time. Farewell, Kate Imádjunk Newsmith. Kate Newsmith. A goodbye to you too, Red McWraith. And whatever it is you seek, Bármit is May you talál, find vagy it. keresel, remélem megtalálod. Na, ask Helen about Great Penningtonról, hogy find the cabin in the woods. Várjál, ez most közelebb. Merre akarod vezetni? Find the cabin in the woods, ha másik az jó messze lenne, az opcionális, hogy beszélni kéne valakivel. Olyan messze nem megyünk vissza, nem? Hát az opcionális, hogy kérdezd Helen Grace Penningtonról. Most azért nem fogok így gyors utazgatni. Hoppá. Hát itt is a dolg, nem? Jaj.
Keressük meg ezt a kis hálót. Na. Ó, jó. Sajja. Mikor. Careful. Stay put. Van még egy kicsit. Kinek jelölt bátyja, igazad van, mert meg akkor végén elfáll. Hoppá! Ha? Not today. Not today, baby. Nem ma. Symbols. The Szimbólum. hut may be near. Talán a kuncsba itt van a közelben. Kicsit gyors volt a csaj, nem? Azt nem értem, hogy mi köze Seekernek, de ehhez a Debra ügyhez. Ez már gyakorlatilag a I Debra sense magic. mágia Could képzés. Seeker be here? Talán Seeker itt van. Mert ugye ennek a szellemét én már legyőztem egyszer. Ennek a Debrának. Faded with age. Hard to know what it was for. Volt az évekkel ezelőtti nyom, ki tudja, vagy évekkel ezelőtt ilyen kör, ki tudja, hogy mire volt, az is ilyen idézőkör. Azt mondja, ez már nagyon rég is nem tudja mire. Mit idéztek meg, mire valami. I was blind as a bat here. Not if you look through my eyes. Hát ez most zárva, mert meg kell találni. Forrását ennek a biztosnak. Nem is folyik. Onnan jön. No. Can I join in too? Silas. És olyan erősebb, mint a csávó. Várj, hogy jutunk át? Hogy? Itt a idő? A kunyhó. Nem tudok bemenni. Na? Ja, bátyja! Harry! Putting up a fight there. Hoppá! Hogy? Hát jó megcsapoltak, nem báján. Mi van nyerő? Gyere! Ne örülj meg egy pacsit. Most emberkedjél. Mi van? Híre vagy? Elszületegjük. Jó, sok tegtük közé.
Nem tudom, van-e valami értelme még szeregetni? Még nem az, amit még nem adtam, hogy find the cabin in the woods. Akkor ez nem az a kunyhó, amit keresünk. Igen? De ott itt van a szememben, amit felálltunk. Akkor ez... Itt be lehetett menni valahova, csak... Volt valami... Csak egy láda. Virág. Mehetünk vissza. Merre kell menni? Menjünk oda vissza, ahol jött, felmentünk. Tovább. This can't be a coincidence. Could Grace be Seeker? Micsoda? Azt mondja, hogy Grace ugyanaz lenne, mint a Seeker, mert ugye a Seeker az egy ilyen, nem is név, a szolgálót jelent. Tehát, hogy Grace lenne az eredeti neve? Mert a szolgáló? Dusty. Seeker hasn't been here for a long time. Basszus, a Seeker régóta nem volt itt a kunyhó. Anyone home? Hát nem úgy tűnik. Na, Debra, may this letter found you, I hope you are. Na, ez mit jelent? Ez itt, ugye nem véletlenül áthozni, nincs befejezve a mondat, hogy ha ez a levél megtalált téged, én remélem, hogy te, és nincs befejezve. Thanks to you, I can at least buy my... Az megint nincs befejezve. Köszönhetően neked, végre én valamit tudhatok. És akkor itt van a rendes levél. I hope this letter will find you safe and healthy. Így van. Nem, én remélem, hogy ez a levél téged biztonságban és egészségesen fog megtalálni. I did find the hut. Megtaláltam a kunyhót. Aha. But I'm not saying. Aha. I can at least by myself studying all the things I love. Végre én egyedül lehetek, és olyan dolgokat tanulmányozhatok, amiket imádok. How can anyone be scared of magic? Hogy félhet valaki a mágiától? A scare of az a félelem valamitől. Isn't it a wonderful thing? Ez nem egy csodálatos dolog, már a mágiára gondol. I have found a safer place. Találtam egy biztonságosabb helyet. Hidden away. Messze elrejtve. A place where I could learn safely and invisible to all. Biztonságban. És láthatatlanul a többiek számára. Tehát, hogy nem zavarják. Thanks to you I may finally live free, away from him and his need for control. Final ez végül. Vagy végre. Szabad. Így van. Valamit
től távol. Tőle távol. Ugye ez egy összetett mondat, tőle, és az ő, attól, hogy ő mindig irányítani akar. Tehát, hogy magyarul elég nehéz lefordítani az irányítás szükségét. Tehát tőle, aki mindig irányítani akarta. He never acted the father, only a tyrant who called the shots and left no place for difference of opinion. Nem viselkedett apaként. Ez megint azért nem az angol szó, hanem a tyrant az császárt jelent, tehát hogy főnökként, tehát főnökösködött. Tehát. Ez megint a szó szerint called the shots, hívta a lövéseket. De ez egy szó összetétel, ami azt jelenti angol, hogy kiadta a parancsokat. Kiadta a parancsokat, és nem hagyott helyet ellenvéleménynek. He never tried to understand me. Soha nem próbált, ugye, megérteni engem. Now all of this belongs in the past, and the new life awaits me. Ez már mind a múlthoz tartozik. És az új élet Vár. Rám. Ügyes. A life. Jó van. A life where I no longer have to be to his daughter. Egy élet, ugye ő. Egy élet, ahol nem hosszú. Nem, ahol neked nem kell többé az ő lányának lenni. In a way, be and I can both be free. Nem, valamilyen módon ő is, én mindketten szabadok lettünk, nyilván az apjára gondolt. Thanks you for your help, I hope to see you soon. Köszönöm neked a segítséget. Remélem, hogy hamarosan láthatlak. Igen, your student Grace Pennington. Te diákod részben. Nagyon ügyes vagy. Quite the fall from grace. That's not funny, and neither is this. Vicces, és ez sem az. Fair enough. Jó, igazad van. Tehát most arról van szó, hogy lehet, hogy ez a Pennington az ugyanaz, mint a Seeker, mert ugye, hát az hogy került a boszorkányos szolgálóknak? Szerintem. Fine wardrobe for a youngster. They're rags. And they won't help us find her. Ez Aye. nem fog segíteni megtalálni őt, hogy fiataloknak való vágy, azt mondja. Not transcript ritual of dissimulation. And the greatness of the shadow is found not only in magic, but also in the world beyond. Ez elég nehéz szöveg. És az árnyékoknak a sötétsége az megtalálható nem csak a mágiában, de magában a világban is. Thanks to this as yet unsuspected power, the darkness becomes an ally, a protective arm that cuddles and protects us. Köszönhetően ennek, mint olyan erőnek, amit nem gyanítanak, a sötétség az a szövetséges is lehet, egy védelmező kar, ami által is megvédelmez minket, allowing a perfect illusion to the untrained eye, hogy ez egy tökéletes illúzió lesz a nem szakavatott szemeknek. Darkness envelope me, protect my illusion from the light. A sötétség az elrejt engem, megvédi az én illúziómat a világosságtól. Fool the senses, blind my enemies, and allow me to leave behind the certain of an alternative reality. Fool the senses, megbolondítja az érzékeket, elvakítja az ellenségeket, és megengedi nekem, hogy egy bizonyos alternatív valóságban éljek. És akkor annotation from Seeker, ez már Seekertől jegyzet. I am almost successful. Majdnem sikeres, mert ma valami már majdnem sikerült. The ritual's dissimulation is not complete enough, but I must be able to perfect it in my own way. Már kaplázik a szemem.
Mi az a dissimuláció? Azt nem tudom. Az is van, az valaminek a rituál, de mi az a dissimuláció? Muláció. Helytőzés, vagy mi? Repkezés. Aha. Hát az rejtőzés lesz akkor. A rejtőzés rituálé az még nem eléggé teljes, de most már tökéletesen itt saját magamnak kell ezt tökéletesíteni. Not surprising coming from a demonology book. Semmi meglepő nem jött a démonos könyvből. They have always been far too narrow-minded to broaden their vision. Ők mindig túl szűklátókorúak voltak ahhoz, hogy megvalósítsák a nézeteiket. But with this base, I'll be able to create the perfect illusion spell. De ezen az alapon én képes leszek létrehozni a legtökéletesebb illúzió varázslatot. Maybe I should go thank him. After all, he took a big risk in copying this ritual. Talán nekem köszönetet kéne mondanom neki, hogy vállalkozta a hatalmas kockázatot, hogy lemásolta ezt a rituálét. Perhaps if our paths cross again, then I will thank my latest friend. Talán, hogyha mi ösvényeink újra keresztezik egymást, akkor meg fogom köszönni az én legújabb barátomnak. More demonology. Predicted demonology. Unusual for a witch. Ez furcsa These two impulzus schools of szállított. magic don't usually see eye to eye. Igen, a két Perhaps iskola Lammy nem could help us with the spell. még mindig meg kell. Rough drawn map, tehát egy megkarcolt térkép. A rough drawn map of the old hunters camp in the Darkwood. Egy kézzel megkarcolt mappa a régi vadászkunyhónak a helyéről a Darkwoodban. Sötét erdőben, what looks like a small cabin out in the woods, a vase has been circled. Úgy lesz ki, mint egy kis kabin az erdőben, ami ilyen körös körül lehet csak feljutni hozzá. Deborah knew about this place. Deborah tudod Focus on the erről? matter at hand, Red. I am. Koncentrálja a problémára. Nem, hogy utasítgatja, valamilyen tiszta te. Now we know. She's in the mountains. Most már There's tudjuk a a ritual of hegyekben. dissimulation, and we need the catalyst. Aha. Igen, akkor nincs kész az izével. Várja. De nekünk... Same circle as the one on the entrance. Aha, ugyanez a kör, The mint a circle powers the door. But I Ez don't adja know az the symbol. eszközöt. De nem I ismerem a don't know it, szimbólumot. but I think Lammy might. We did Nem well to tudjuk, hogy come miért, here. talán Now we know where she's hiding. Soon we'll Tudjuk, be hogy able hol to use the rejtőzik. pond. All we Hamarosan need fogjuk is tudni the key használni. to the dissimulation spell. And Lammy Haskell will help us with that. Sure. Na, tehát ugye arról van szó, hogy akkor ez a Seeker keresi ezt a varázslatot, de még valami összetevő hiányzik, meg a csaj se ismeri ezt a izét, ezt a kört, és akkor most a Lami-tól kell segítséget kérni. Emlékszel ki, az a Lami, az nem tudom, akkor már pont akkor nem volt itt abban a küldetésben, az a kormányzónak a fia, akit megöltünk a kormányzót, az vett át a helyét, mert az foglalkozott ilyen sötét mágiával, és most tőle kell megkérdezni, nem tud valamit erről a varázslatról. Az a baj, hogy itt kétfajta íz, és össze fog keverni, hogy melyiket kéne követni. Ez is vissza kéne menni ide. Hunters Campba. Az biztos. És onnan elfast travelözni a Lammi féléhez. Az a fiatal gyerek, aki mágiával foglalkozott titokba. És ő is utazott már ebbe a Voidbe, ebbe a izébe, ebbe a... Hol? Hát csak át lehet menni. Nem megyünk le oda. Nincs szép kék virág. Hát itt. Menjünk egy gyors utazás, mert a többi mint 1000-valahány méterre van. Whatever it is, out with it. Now what I say is worth listening to. Only when it doesn't slow us down. You're in an awful hurry. We Olyan need to get this sietve azt right. mondja. We cannot afford to fail. We won't fail if you stop dragging your feet. Csaj sürgető a csávó, hogy menjenek minél hamarabb ez a Laminhoz. Ott a csávó mondja, hogy hát azért nem kéne annyira rohanni, mert meg kéne bizonyosodni, nehogy elhibázzák.
Nekem a tökönbe mászik annyi, hogy mi az? Jaj, elnézést, megy a felvétel. Hát, jó, kivágni nem tudom. Szívgerjesztő hely. Jarovíja. Van már az. Még egy harmadik jelölő. Már látom a füstöt. Na, ez meg két jelölő is van nekünk, ez itt, ez ami. Ez kell. Ask nyomában, ez kell nekünk. Igen. Jó vagy. Eretlen. Vagy valami más kell rajtam? No governor, no meeting house. And it seems Nincs no kormányzó, nincs faith. meetinghoz, és nincs hit se, azt mondja csak. Itt valami. What can I do for you? Mit tettek érted? Do you recognize this page? Felismered ezt az oldalt? Ezt a lapot? We found a page ripped from a book. Találtunk egy oldalt kitépve egy Yeah, do könyvből. you recognize Itt van, ki felismered ezt? Let me see. Hagyd lássam. Is this from Ez the valami Trismegistus rejtvény. riddles? Igen, ez úgy Yes, tűnik az. it seems to be. Why would you bring me one mildew page from an amusing but harmless little book? Why would you fail to disclose that you'd given another ritual to another friend? It was a long time ago. I said after Caleb I'd distribute no more rituals, and that's what I've done. Not done. We know. But we're looking for Grace Pennington now, and we were hoping you'd help us find her. Who? Grace Pennington Really, keresünk. boy? Oh, I'm sorry, Mistress Antea. You said Grace's Igen, name mondtad, was Grace a nevét mondta, és reflex to protect reflexből her. tett, mint ha nem ismernék. Na, arról beszélt, hogy ugye ismeri ezt a könyvet, ez valami riddle rejtvénynek, mondom, nem tudom az a neve, valami rejtvény, és akkor kérdez, hogy minek hoztátok mérföldekkel távolabbról egy olyan könyvet, ami amúgy lenyűgöző, de teljesen veszélytelen, hogy sötét mágiával foglalkozik. Azt akkor a csávó mondta, hogy ne akart, hogy kiderüljön, hogy mert ugye ez megint nem volt egy szerintem a mellékkönyvében, hogy ez segített adott egy rituálét egy csávónak, aki visszahozta a halott feleségét, csak rosszul sikerült a rituáléhoz. Így ilyen élő halottak másztak elő a földből. És akkor kérdezkedik, hogy tud erről a Grace-ről valamit. Ever heard of Seeker? Vala is hallottál Seekerről? Ever heard of someone named Seeker? Seeker? Seeker nem. No. Inkább egy címnek tűnik, mint Sounds egy like a valódi title, személynek. like my true pursuer. This Seeker. A Is Seeker she talán Grace lenne? Grace? Ő még él? Is she Tudod, hogy alive? hol van? Tudod, Do you hogy know hol where she van? is? We think she's Azt Grace. gondoljuk, hogy ő Grace, We hope she's azt still reméljük, hogy még életben van, és talán megpróbáljuk megkeresni őt. We think she's hidden herself Azt away mondjuk, hogy behind your elrejtette dissimulation magát spell. valami ilyen Then elreteni you'll need to varázslat mögött. unravel it. Aztán Shouldn't akkor be fel too kell difficult fedezte a once you're varázslatot. armed Nem with lesz the túl salient nehéz. facts. Mikor lát... Ever heard of someone named Seeker? Seeker? This... We think Then you'll need to unravel... Mikor láttad utoljára When was Grace? the last time you saw Grace Pennington? It had to be a few days Néhány after I nappal brought her azután, the hogy én cloaking hoztam ritual. neki valami When I heretűző returned to rituálét, visit, mikor én visszatértem, hogy meglátogassam, az egész kunyha makes eltűnt. sense now that I think Ahol of most it. már értelmet nyer, hogyha That's belegondolok. it. Igen? You never again try to És find sosem your best próbáltad újra friend, megtalálni a legjobb your only barátodat? A te friend. egyetlen barátodat? Well, you see, És hogy láthatod, néhány some héttel weeks later, később the first az whispers of első witchcraft started to fly suttogások about town. elkezdtek itt I a kept my városban head down, megjelenni. and Grace was better Eszektem off a out of fejemet, it. és was jobb volt, hogy right. Grace kimarad ebből, és igazán volt. Glad she escaped. Örülök, hogy elszökött. Strange to think of Furcsa her again rágondolni ilyen after so hosszú idő long. után. How does the ritual work? Hogyan működik a rituálé?
How does the ritual work? It creates Ez illusions fordít az egy so illúziót, ami effective annyira that they effektív, hogy deceive even the keenest még a eye. legszakavatottabb There are szemek more sem látják effective meg. cloaking spells, but the Vannak még Trismegistus hatásosabb ilyen riddles edző do have varázslatok, a de simple ez a ritual, elegance. ez egy egyszerűen A short elegáns. version, please. A rövid verziót Ending with how we kérlek. break it. És azt is mondod, hogy hogyan tőlük Yes, ezt meg. yes, of Ilyen course. természetesen, hogy To ezt achieve megtegyétek, that, all you need is the szükségetek caster's full valaki name a and the teljes symbol nevére, used to make a fast the illusion. szimbólumra, ki létrehozta az Grace illúziót. Pennington and a Grace triangle Pennington pointing és egy downwards. háromszög. Now all you need is a simple counterspell from the Akkor same azon book minden, and... csak van egy ellenvarázslatla kell ugyanabból a könyvből. my. Ó, What Isten, now? mi van már megint? I'm afraid I left my copy in the Hát én azt Amarillo. úgy ér, hogy ott hagytam In the Aralluba a másolatot, a That's Voidba. okay. Hát az Just csodálatos. Nagyon Yes, csodálatos. in my defense, Igen, de a védelem once you've retrieved felhozva, the book, dispelling mikor te Grace's illusion will be like szerezted a a walk in the könyvet, park. Comparatively speaking. Thank you for your help. Could you tell Grace that ebben az résznek az, Still hogy a friend. még mindig a barátja vagyok. I'd be glad to see her again? Szeretném látni újra. Once we found her, we'll be Mikor glad to megtaláljuk tell őt, her. örömmel elmondjuk neki. Enter the Void. Csodálatos. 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 És ez hol van? Hol tudunk belépni a Voidba? Enter Underground. Aha, ide kell jönni. Hát ez a szövet, ami mondtam, hogy volt, én úgy fordítom, hogy ami elválasztja az élők világát a halottaktól, és ahol a szövet át van szakadva, ott át tudsz menni a halottak világába. Lamiamal is ott járt, úgyhogy na, ide kéne jönni, úgyhogy hol volt itt a izé? Come on then. Talk to me. Na, beszélj hozzám, ne tartsd vissza! You act as though all is well. Úgy As csináltam, though I mintha had rendben not lenne. died. Mintha ő nem I'm halt dead. volna. Mint én nem And haltam I'm volna not meg. alright. De halott vagyok, I'm nem not vagyok jó. alright at all. Egyáltalán But nem you vagyok pretend jó. not to see it. De elutasítod, hogy te így I'm látod. angry. És ez mérgesé tesz And engem. it makes me És sad. szomorú. I never wanted that. Sosem I know. akartam ezt, tudom. But it still felt that way. De akkor is még így érzek. Minden nő ilyen hiszt is még a izékatlan szellemek is. Csávó, minden megteszét, az hisztizik, öcsém. A babám is ilyen, csak mondom nektek. Hát rugdos egyébként, de ő is ilyen. Kis hisztigébb. Utána mindig én vagyok a hibás mindenért. Mire kéne menni? Babá. Vagy nem ide? Na nézzük, 48, tehát az opcionális kivehetném már a picsába, mert zavar. Nem, a főküldit nem tudom kivenni. Sure. Jó, lefele. A részre emlékszem. Minden itt ilyen csiga lassult ebbe a játékba. És már saját tudja távolítani. The path is safe for now. Always so reassuring. Most már biztonságos. Once I've bruised the heart, destroy the wisps within its roots. Kezdődik, itt is van valami izé, ilyen lelövődő, és azt mondja. Ó, még lejjebb. Igen, és azt mondja, felfele gyorsan jön. Lefele meg, nézd meg.
Na, hogy titulunk át még a ilyen helyeket tudom átvenni a Voidba. Hogy van ez Void Traveling? Aha. És ma halott a világ. Enter the void és find the book. Okay, shite. Look, Nem akartam erről I beszélni. couldn't talk about it. Couldn't talk about what? Miről? You accused me of pretending not to see that you're dead. That's how I feel, Red. You have to accept it. Ez az, hogy én nézek, el kell fogadni. Én nem tudok szembenézni a te haláloddal. Ne halljam így. Your death left Te me halálod desolate. elkeseredetté I tett knew engem. in my heart that it should have been me. Then De you azt came hogy back. nem lehetek én, aztán visszajöttél, I snatched at the chance to undo és what'd been megkapod az done. esélyt, hogy helyrehozom, amit elrehoztam. Don't wish to deny your pain. Nem akarom eltosni a te fájdalmadat, csak próbálok szembenézni az enyém. Just try to deal with mine. Wow, Oh, that's... én így még nem I hadn't thought of gondolkoztam it that erről way. ilyen módon. Thank you for your honesty. Köszönöm a kedvességemet. Látod, így is lehet. Ha megértsük a másikat. Ezért fogják rúgni a picsánkat ide honnan. Szeretnék sok időt tölteni. Ó, basz. I have another in sight. Holy moly! Keresztapa! Hányan vannak itt, anyám, borongas? Nézzük el a kisebbeket. Nem is 24-es szintűek van. 6-es szintűek vagyunk amúgy, esküvő. És köcsök hajman. There's a tough one. Dodge it if you can. Most kombinációkat. Hoppá, hoppá, most te göröl! Most már csak egy látom. Alig sebzett rajta valami. De egy kicsit, 22-es szintűek vagyunk csak. Úgyhogy lehet, hogy még mellékküldit kellett volna még csinálni. Keresnünk a könyvet, mert a könyvben van az ellenvarázslat, hogy ugye Seeker ugye megcsinálta ezt az elrejtőző varázslatot. Laminiamának kell a könyv. Itt volt valahol. Ott is van. Our book isn't here. És a könyv. Our book might be up there. I might need some help. I might be able to give it. Szükségem van segítségre, talán megadhatom. Hogy? Ja, így. Not That's quite. not- Try to find a way across. Hát próbálnék, ha nem esnél le. Jó. This looks like Lami's stuff. Only more scattered. Even with the void shifting, the book should be around here somewhere. Könyvnek itt kell lenni, még akkor is itt a világban így minden más.
Aha, ez a rituali, the tíz meg a rituali. Symbol downward painting triangle. The symbol means balance, simplicity, solidity. Ez a lerajzolt háromszög. Ez a szimbólum az egyensúlyt jelent, egyszerűséget és szolidaritást. Not really used by the demonology school of magic. This symbol will be preferred to those witches, women who call themselves scientists. Ez nem igazán a démonológia, a mágiának a démonológiával foglalkozó emberei használták. Ez a szimbólum inkább a boszorkányokhoz tartozik, azokra a nőkre, akik tudósoknak hívják magukat. It's mainly used for illusions or may other spell that deceives the primary senses. Ezt legtöbbször ilyen illúziókeltésre használják, vagy arra, hogy más varázslatokról levegyék az elsődleges érzékelést. To undo this kind of spell, focus on the origin of the spell and order the spell to be undone on behalf of the caster. Tehát ennek a varázslatnak az a fajtája, hogy az eredeti varázslatra összpontosít, és gyakorlatilag semmisé teszi az eredeti varázslatot. Also specify what the spell should undo and what meaning it should be released from the spell. Hát ugyanazt mondja. That seemed a little too easy. We have the symbol we need. Let's go back to the mountain and find her hiding place. Hova? Nincs évabíja. Nem. Rácsatozgató. Elfájad? Did you hear that? First things first, Red. Jó. Csókolom! Tudod is lehet, hogy sebben mennék hagyom is. Nem tudom, nem szeretném kipróbálni, hogy mennyit sebez rajtam. Oha! Persze hoztam kis barátjait. Kicsiket. Ez is 25 lesz, neki bazd meg. Fuck. Ilyen. Ki? Ez a nő, hogy mozog. Hát bazd meg. Szerinted mit csinál? Nekem ne varázsolgassál itt. Hoppá. Felengedte, megvan. Elég egyszerű a movesetje. Hoppá. Elég. Got another trick up your sleeve. Fuck. Hogy rögtön támadni kell. Védje a kicsinyét. Jaj, vannak, nem tartva. Fancy a race? It's going to attack. Nem, mire sebzett meg a munka? Amíg költ rám. 3 piros nem ér fél. Hoppá. Inkább messziről.
Maga biztos. Get Ja, out dan of nooit. there. Hát jó van, get out there, It's bud. up to no good. Mivel tudnék valamit operálni? Nothing moves like a shot. Nagyon sok mindent potyorékel rajta. Fertőtlen, hogy meg szarja, de... Miért jöttünk vissza? Again with the crows, you Birdie. Birdie. This might hurt. Meg lehet szakítani. Ó, az szép nagy csapás volt, básket. Enough of the damn crows. Későn lőttem. Nénye. Nem sok élete van. Bloody buds. Hány meg későn megtem. És persze sikerült újra tölteni, hál' Istennek. Be ready. Így. Hogy nem halt még mindig, te? Az meg van. Látszik, hogy ilyen underlevelnek vagyunk. Seeker, mi az anyát picsajának jöttél ide? Ők ki tudunk innen menni. Elvezik a magasságot. Méter. Az opcionális is be van térve. És van az Istenben vagy? Ide megyünk. Na, az kell nekünk. Ott lesz is majd egy izé, ahol le tudunk presztelni, hogy nem tudom mennyi healingen maradt. Időnként újra töltődik. Jó, ez minden. You're within Ma. gun range, Red. Kicska 21-es szintű. Bagács. Vagyok félel. Tikkat nem igaz, de csatom sebezni, mi az? It's about to shoot. Isten! Away with you. Tudtam, hogy lövöldödik. Nézd meg! Ez a Jordan van, ott utána itt a golyó. A fáda. Back down to hell. Úgy bizony. De láttad, te? Hát a Jordan, hogy... Nyomkövetős golyó. Hú, nagy nyitott területes. Ugyan egy jó. Játszunk még egyet, vagy elég volt? Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk. Sziasztok!